Gregor Balázs vagyok. Nagykörűben születtem 1939. december 6-án. Ez a kis falu, vagy község? Falut mondjunk, mert falu, úgy 1750 körül van, plusz-minusz valamennyi, de 1750, tehát kicsinek számít. Ahogy bejöttünk ebbe a faluba, egy nagyon érdekes táblát olvastunk, hogy Magyarország cseresznyés kertje. Úgy, hát ez már nem új dolog, mert valamikor ugye, amikor ez a bizonyos Petrovai György 1800-as években ugye telepítette ide ezt a Germesdorfi cseresznyét, mert ezt a vidéket találta a legmegfelelőbbnek klímai és talaj összetétel szempontjából is. Tehát nagyon jól megtelepedett itt ez a Germesdorfi cseresznye, és akkor egyszer csak ugye országos hírre tett szert, mert végül is egy nagyon kiváló termés ez. 1200-as évekből találtunk olyan nyomot, hogy onnantól jelzik a falunak a... Igen. Hát cseresznye akkor is volt. Előtte csak nem a Germesdorfi, hanem valamilyen mindenféle fajta volt, de a Germesdorfit ez a Petrovai György nemesítette itt meg a faluba. Tehát akkor is volt ez a fakó, meg ilyen, olyan, amolyan, de ez a nemes cseresznye, ezt ő 1800-as években telepítette ide. Gyümölcstermesztés adta a megélhetésnek a nagyon nagy százalékát. Ebbe a faluba beleszületve, hogyan talált rá Balázs bátyám erre a mesterségre, amelyet lassan már szinte Magyarországon egyedül készít, teljesen hungarikumnak tekinthető? Igen, elég hamar hozzáfogtam én ehhez, mert lehettem olyan 9-10 éves, amikor az elsőt meggyártottam ebből a dologból. Az öröklődés honnan van, hát az anyai nagyapám, akit sajnos nem ismerhettem, mert az első világháborúban elmaradt, de egy-két darab, amit ő készített, még maradt. Tehát és akkor a nagymamám, a drága, akkor élt még, amikor ilyen 9-10 éves voltam, és megunta, hogy mindig vagy a szakajtót, vagy a tojásos kupulykát hurcolom magammal, nézegetem, forgatom, aztán egyszer azt mondja a nagymamám, a drága, hogy tudod kisfiam, ezt úgy csinálta nagyapát, hogy mert már látta, hogy akarok vele valamit. Úgy csinálta, hogy azt mondja, volt neki egy ilyen bőrhűvely, vagy micsoda, abba szalmát dugdosott, de biztos szalma volt az, meg arra ilyen vesszőt tekert. Ennyi volt az útbaigazítás. De nem kellett nekem ennél több, mert én ennélkül is hozzáfogtam volna, és akkor addig piszkáltam, hogy rájöttem, hogy a vesszőt el kell hasítani, mert amúgy eltörik, ha száraz a vessző, akkor meg kell áztatni, mert akkor lehet rá akár még görcsöt is kötni, és akkor úgy elkezdtem magam csinálgatni. És még most is valahol őrzöm azt a szakajtót, amit ön 10 évesen meggyártottam. Gyerekévek azok úgy teltek, hogy korán kezdett dolgozni, menni, aztán úgy elmaradozott. Bekövetkeztek a teljes dolgozó évek, ugye akkor ezt nem lehetett csinálni, mert ugye sok idő kell, hanem amikor 1996-ban ugye elmentem nyugdíjba, alig vártam már, hogy most már akkor fogok hozzá, azt akkor én teljes lendülettel ezt akarom csinálni. Hát és a faluban senkinek nem tűnt ez fel, hogy ez valami érdekes mesterség? Hát nem mondhatnám. Hát nem azt mondom, mert ugye a polgármester úrnak is vannak valamilyen ilyesmi hajlamai, de hát neki ugye ezen kívül még rengeteg elfoglaltsága van, viszont ugye a testületi ülésen megszavazták azt, hogy ennek hozományaként én megérdemlek egy gyűrűt, egy aranygyűrűt, amivel elismerték a ténykedésemet, és akkor az egyik alkalommal ezt nekem átadták, ezt a jutalom aranygyűrűt. A mesterség menetét elkezdenénk itt sorolni talán. Azt most soroltuk, hogy a edények tulajdonképpen
szalmából és fűszva veszőnek a hasíték. Hasíték. Így van, így van. De a leglényegesebb része a szalma. Úgy van, úgy van. Milyen szalma ez? A szalma, én a búza szalmához ragaszkodok. Értem. Azért, mert valamikor ezzel kezdtük. Tehát akkor ugye volt a magyar búza, ami Hornaig ért, tehát abból lehetett gazdálkodni. A mostani búzaszalma is jó, csak ugye ez már ki van nemesítve a kombájn aratáshoz, kemény, rideg a szára. Attól függetlenül még most is ehhez ragaszkodok, mert a rozs az is jó, csak az még ridegebb. Tehát nem olyan sejmes. Na most ennek az áthidalására én a kötekbe mindig 1-2 szál gyékény levelet húzok bele. Azért, mert hogyha erre a keménységre akarom én meghúzni, majd mutatom, hogy milyen kemény, tehát az a gyékény levél arra is jó, hogy annál keménységnél még én úgy meg tudom húzni, hogy tehát az még enged annyit. Azt ad 1-2 mm-t, hogy én a tető magasságot tudjam tartani, tehát ez ilyen dilatációszerű. Na most, hát a búzaszalmát ugye aratás előtt kell levágni, kombánaratás előtt, akkor, amikor valamikor a kiskaszával arattunk, tehát viaszéréskor. Ekkor jó a búzaszalma, mert ugye a viaszér... Igen, a viaszérés azt jelenti, hogy a búzaszem éret tudjam már, de hogyha nagyon akarom, így a körömmel még szét tudom nyomni. Tehát ekkor a szára még igen, tehát nincs kiszáradva, és akkor felhasználáskor nekem nem törik törekké. Igen. Mert ugye én ezt úgy megszorítom, dolgozom, hogy tehát nem minden forma szalma nem jó. Na most a szalma ez. Akkor ugye van a vessző, tehát a kosárfűznek a hasítékát, tehát nagyon kiválogatva minőségre, hogy ne legyen gyűrős vessző, ne legyen görcsös vessző, mert akkor el fog szakadni. És akkor ezt elhasítom, és akkor tehát fontos, hogy kézzel hasítsam, mert hogyha a gép alá... tetszik hasítani, ezt mondja el nekem. Van hozzá való hasítóeszköz. Hasítóeszköz fából. Fából faragva, ami... Néz ki, mint egy csillag. Úgy van. Egyik vége 3 felé hasít, a másik vége 4 felé hasít, és akkor majd azt meg is mutatom. Mondjuk ezt 4 felé akarom hasítani. Megindítom a szálát. Igen, aztán megint, itt is elindítom. Lehet, hogy most kiszalad majd az egyik. És akkor ezt tudom szabályozni. És akkor el van nekünk. Tehát a lényeg ugye, amit mondtam, hogy követni kell a vesszőnek a hajlatát. Mert hogyha kiveszem a szálából, akkor... Természetes hasadás kell. Így van, mondom, és akkor az onnan el fog szakadni. Amikor el van hasítva a vessző, akkor én ugyancsak kézzel kiszedem a közepét, és akkor az a szál vessző, a belit kiveszem, így mondjuk. Akkor már, ami marad, az már majdnem jó, és akkor azt továbbiakban, tehát hogyha nagyon érzékenyen hasítom, akkor szinte jó is lesz. Finomnak kell lenni, és akkor esetleg még egy kicsit kézzel igazítok rajta, ahol érzem, hogy egyenlő legyen. Tehát nem kell hozzá a gép, hogyha jót akarok. Nagyon fontos az egyenletessége. Így van, meg hogy a szálában maradjon a vesszőszál. Tehát ez a lényeg. És akkor ezt ugye legyártok egy jó csomót, és akkor amikor fel akarom használni, akkor újra beáztatom. Mert ugye ne törjön el. És akkor, áztatás nélkül ez különben törve. Igen, mert de ha jó beáztatom, tehát az sem mindegy, hogy mennyire, mert ha túl szívja magát, az se jó, ha kevésbé, az se jó. Tehát ezek ilyen apró dolgok, de ha figyelünk rá, akkor nem lesz vele bajunk. A szalmát is be kell áztatni? Nem. A szalmát viszont teljesen szárazon szabad összehúzni, mert hogyha erre a keménységre összehúzom a szalmát, akkor az nem fog kiszáradni. Nem bír kiszáradni, hanem ugye majd megkorhad valamikor,
Már pedig ennek 100-200 évig így kell megállnia, hogy én most elkészítem. Nagyon sok gazdag formát látunk. Ezek mind használati tárgyak. Így. Ezeket a parasztember ugye általában télen csinált. Így van. Így nem van. munkaidő. Így van. Ez volt a téli foglalkoztatás. Sőt, most nem hoztam el söprűt, de nekem van olyan cirkom, például, ezt most mellékesen mondom, ami a saját szárából van a söprűnek a nyele. Értem. Igen, És akkor ezeket kötötték az istállóba. Akkor kötötték a szakajtót, kötötték meg a kenyértartókat. Ez volt a téli munka. Tehát, amit én láttam eddig tárgyat, azt belülről van. Aha. De én kívülről vagyok, mert hogy belül simább legyen. ugyanis kívül van a színe. Tehát a lényeg az, és akkor ezt Ezzel az árral csinálunk egy kis lukat, amin átolom a nagyobbat kell. Így ennyit kihagyok, Igen. és akkor ezt majd a következő sor letakarja. Tehát itt lényeg az, hogy a szálnak a végén meg legyen rögzítve. De ezáltal fixálja is a következő sor. Így van, majd és ezt. már le is fogja takarni. Igen. És akkor utána alászúrok a következőnek, tehát minden öltés alá öltök egy másikat. Picit megvizezem, mert nem akarom, hogy most nagyon száraz, nehogy elpattanjon. Ezen a lukon átmegyek. Átmegyek alá, ha nem, alá. És akkor szépen. Na most ezt a formát, hogy domború legyen, akkor a tűnek az állásával tudom irányítani, szabályozni. Feljebb vagy lejjebb. Hogyha derékszöget szúrok, akkor sima lesz, ha egy kicsit ívet adok, akkor nem. Akkor ez domború van. Úgy van, így van. Mivel, hogy ez magának a fedele lesz, Ez a fedél lesz, hát egy kicsit ugye az a jó, hogyha, legyen, és akkor ezt meghúzom. Hogyha itt most fogja meg itt ezt a köteget, itt Igen. már olyan kemény, igen, de hogyha én azt akarom, hogy ez sima maradjon, mert hogyha nem figyelek oda, ez ilyen hullámosá válik. igen. A gyékénylevél ezt is szolgálja, hogy tehát itt még Itt van a gyékény. ott van, igen. Tehát a szalma, amikor már ilyen keményre húzom, akkor nem biztos, hogy enged, de ez a gyékénylevél még akkor is enged 1-2 milliméternek. Igen. És akkor Formálhatóbbá válik maga az anyag ezáltal, hogy Így. gyékény van benne. így van. Így. Tehát ez a tetőnek. És akkor szépen megyünk. Hát nem egy gyors munkafolyamat, nem Hát ettől ilyen szép. Hát sok idő. Egy olyan nagyobb kenyértartó, itt van meg. Hát száraz a vesző. Száraz lesz. No. Tehát egy olyan nagyobb kenyértartó, hogyha mindent rászámolok, olyan közel 200 óra. Ennek meg ugyanaz a menete. Ugyanaz a menete. Csak ehhez ugye nagyobb. Ehhez ugye nagyobb tűt használunk, meg vastagabb, erősebb varrószálat, de a menete ugyanaz lesz. Tehát átszúrok Igen. a kötegem, és áttolom a veszőszálat. Így. És akkor ezt majd ráhajtom utólag, és akkor átszúrom. Tehát itt most, tehát ez az irány marad, se nem megyek se széjjel. Hanem, amit mondtam, ugye, hogy nagyon kell arra vigyázni, hogy ugye ez a tetősík mindig ilyen egyenes maradjon, ezért kell bele a gyékénylevél, hogy ezt ilyen simán tudjam tartani, mert különben ilyen, és akkor ugye esztétikailag ugye csúnyán néz ki, hogyha ilyen hullámosak ezek a bordázatok. Tehát ennek is, ugye... Ez is már majdnem az utolsó, nem? Hát igen. Majdnem az utolsó. Igen. És akkor itt, amikor végigmegy Balázs bátyám, akkor itt lehegyesíti a... Így van. Tehát ugye van egy kezdőpont. Igen, Itt van a kezdőpont. igen.
És akkor itt fogom majd befejezni. Pontot kell befejezni, Kell ahol befejezni, kezdődik. hogy minden oldala egyforma magas legyen. Értem. És azt pedig úgy csináljuk, hogy ugye itt ezt a bordát elkezdem fogyasztani. Annak megfelelően, hogyha átnézek a síkon, akkor egyforma magas legyen, és amennyit ebből fogyasztok el, annyit ebből hozzáveszek. És akkor egyszer csak szépen legyövök ide nullára. És akkor nulláról legyen. Úgy néz ki, mintha ezt egy külön kör tettük volna rá. Tetszik, érted? Akkor ez megint az, hogy ugye, ugyanúgy, mint azt, ugye. Hát ezt csak úgy mutatom, mert nem nagyon merem cibálni, mert ugye most már ilyen napos időben nem jó ezt csinálni, hanem olyankor jó, amikor... Azért kell árnyékos területen. Persze, amikor megvonul a szalma, akkor a jó, és akkor gyönyörű szépen. Akkor ez ilyen ködös időben jobban megvonul. Igen. Na most, ugye, hogy még finomabb legyen a dolog, ezt az utolsó öltést ugye meghúzom, mert ugye egy kicsit magasabb, mert ugye vissza lazul. Aláhúzom. És azt ezzel a segédeszközzel kell csinálni, igen, mert ezt már kézzel nem lehet úgy meghúzni. Nem lehet, mert ugye rövid. Aláhúzom a kötegnek, és akkor az már szépen lefogja a következő sor. Így. És akkor ezzel így lehet szépen. És már ez is, tehát még ezt az egyet meg tudom ölteni, aztán már megszáradt. Tehát ez neki a menete. Tehát ez idáig jó. Igen. Akkor most Akkor most egy ilyen- mutatok egy olyant, amikor egy feneket szegünk. Jó. Tehát ott kezdjük, amikor, ugye mondjuk itt kezdem, mert hogy ezt a változást itt át tudjam hidalni, mert ide ölteni nem tudok, hanem ezt át kell hidalni ide. Igen. Hát akkor itt kezdem el, úgyhogy azt mondja, hogy ezt is így. Az így. Ja, ez most a fenékszegés lesz tulajdonképpen. Így van, ezt külön tesszük rá. Értem. Így van. Ez megint nagyon azért fontos, mert ugye itt csúszik, Úgy, ennek hát kell... ez koptató, mint koptató. ahogy ezeknek is ugye a széle nem díszes, hanem elsősorban ugye Pontosan koptató. szerkezetben nagyon fontos, mert Tehát azt mondja, hogy csinálok neki. Óvatosan nehogy elpattanjon, mert ez annyira kemény. hihetetlen keménységre van meg. Hát szét is szedi a kezemet, most már kezd begyógyulni, de itt még látszik most Látom. is, hogy csontig szedi szinte. Na most itt csinálunk egy ilyent. Ilyen. Most attól függ, hogy hova akarom én tenni ezt a koptató gyűrűt. Pontosan ide, vagy egy kicsit ide. Tehát attól függ. Na most. Gyönyörűen díszít is, de ugyanakkor... Na most, hát ez a menete. Itt van. Azt alá teszem ide. És már meg is van fogva. És akkor szépen körbe megyünk. Tehát ezt ugye amikor majd már jó lefixáltuk, akkor szépen ugye az a dolgunk, hogy ugye ebbe az ívbe szépen bele kell gördíteni, hogy ne szögletes legyen, hanem mindig Igen. szépen bele görbítem az ívbe. Meg, legyen közt is. Pistukám, ne doboljál már egy kicsit. Pistukám, ne doboljál már egy kicsit. Picit. Jó? Köszi. Tehát ott kezdjük, amikor
Ugye mondjuk itt kezdem, mert hogy ezt a változást itt át tudjam hidalni, mert ide ölteni nem tudok, hanem ezt át kell hidalni ide. Igen. Hát akkor itt kezdem el, úgyhogy azt mondja, hogy ezt is így. Azért. Ja, ez most a fenékszegés lesz tulajdonképpen. Így van, ezt külön tesszük rá. Értem. Így van. Ez megint nagyon azért fontos, mert ugye itt csúszik, Úgy, ennek hát kell... ez koptató, mint koptató. ahogy ezeknek is ugye a széle nem díszes, hanem elsősorban ugye Pontosan koptató. szerkezetben nagyon fontos, mert Tehát azt mondja, hogy csinálok neki. Óvatosan nehogy elpattanjon, mert ez annyira kemény. hihetetlen keménységre van meg. Hát szét is szedi a kezemet, most már kezd begyógyulni, de itt még látszik most Látom. is, hogy csontig szedi szinte. Na most itt csinálunk egy ilyent. Ilyen. Most attól függ, hogy hova akarom én tenni ezt a koptató gyűrűt, pontosan ide, vagy egy kicsit ide, tehát attól függ. Na most, Gyönyörűen díszít is, de na most, ugyanakkor tehát ez a menete. Azt mondja, itt van. Azt alá teszem ide, és már meg is van fogva. És akkor szépen ebben körbe megyünk. Tehát ezt ugye amikor majd már jó lefixáltuk, akkor szépen ugye az a dolgunk, hogy ugye ebbe az évbe szépen bele kell gördíteni, hogy ne szögletes legyen, hanem mindig Igen. szépen bele görbítem az évbe. És amikor már körbe mentünk, akkor fonjuk be teljesen. Amikor összefelé megyünk, akkor pedig ugye szűkül a körív, igen. és akkor pedig egy A betű látszik. Tehát akkor ugye egy öltéssel kettőt veszünk egy. Amikor összefelé haladunk. Meg Igen. itt a V betű. Igen. Látod? Ez nagyon fontos. Tehát itt hízlalódik, Igen. itt meg Tehát szűkül. nő, itt meg szűkül. Igen. Tehát Tehát itt a V alak, ott, vagy akárhol is, itt is van. itt is. Tehát ezek a V alakok nagyon Igen. fontosak. És jön itt felfele, és itt már akkor innentől kezdve szűkül. Itt meg ugye az Itt alapvető, meg már tehát teljesen itt a szűkül is, tovább. Tehát itt már ugye alapvető látszik. Tehát ezek a fontosak. Itt fogyasztás van, ott pedig hízlalás. Úgy van. Tehát ahogy bővül, szűkül annak megfelelően, tehát a lényeg az, hogy ugye az öltés távolságok azok úgy nagyjából, mert akkor ugye a esztétika is fontos. Nem szabad átesni a másik oldalára a lónak, de tehát ne nézzen úgy ki, mintha számítógép tervezte volna, mert akkor elveszti Ha a túl sűrű, akkor meg varázsát. megint nem jó. Elveszti a varázsát, hanem ugye vegyük figyelembe azt, hogy ezek ma már nem csak használati tárgyak, hanem dísztárgyak is. Tehát valahogy azért nézzen ki, de túl menni nem szabad. Tehát túl variálni. Igen, és akkor most egy pár dolgot meséljen már el nekem, Balázs bátyám, hogy itt látható tárgyaknál melyik mire használható? Igen, hát itt ugye látunk kenyértartót, Kenyértartót. 3-at. Van a kicsi, ugye ez már Ovális, kereket, ez az ovális, ez már az 1 kilós kenyérhez van méretezve, aztán van egy még nagyobb ovális, akinek olyan tetszik, hogy neki nagyobb is kell, aztán van a kerek, ami már, ugye abban már belefér olyan 2 kilós kerekkenyér is. Tehát, hogy változatos legyen. Hát- Aztán van ugye a kupulyka, ami ugye a tojást gyűjtötték valami, akkor aztán ugye, ami annál nagyobb, azok meg abba a terményeket tároltak. Na most ugye a tojásos kupulyka, ugye, mivel hogy természetes anyag, ez lélegzik. Majdnem hasonló a pincéhez a belső hőmérséklete. Tudták ők az eleink, és akkor ebbe tartották a kenyeret, a tojást, és akkor sokáig elállt. De hogy így hallgatom Balázs bátyámat, tulajdonképpen arra jövök rá, hogy amit most itt kapott a Jóistentől, az egy küldetés. Hát igen.
Valakinek ezt fel kellett vállalnia, Igen. hát mi pedig próbálnánk ezt mások számára is megmutatni, hogy mások is lássák.